Pár perc és ide ér. Kicsit. Hogy jöttünk az úton, ott volt egy bicikli, mondom, itt egy bicikli valaki itt hagyta, és a csávó, hogy bele volt esve az árokba. Pár perc és ide ér. Na, nem soká ide ér, majd megyünk nem sokára. Na, készülj. Takarodj már, hogy kész van. Á, mocskos rom. Balázs, menjen rá. Ne. Kert, várj meg, még ide ér. Hát ezt... Á. Állíts meg majd. Autóra, óvatosba. Kert, a biciklit így tüntesse már, szétbassza a kocsit. Jó, nem lesz itt. Mondja már valamit róla. Szokott vele együtt inni? Nem itt kocsmába szokott járni? Nem. Nem? Még kocsmába kellene menni, hogy találkozni vele. Hallod, így készülök. Hoppá, hoppá. Jó. Várjál, azért nem lesz jó. Jó, hogy mondja már róla. Látjuk, hogy most a biciklivel az árokba. Néztek már valaki. Majd mondja már róla. De mit? Na, jöjjön, mondjon valamit róla. Valamit tud. Kert, gyere! Kert! Forog a föld, mi? Ó, geci. Miért rosszul lesz dolgom. Jó helyet erre fel, ahol jól lehet szórakozni? Ne. Merre induljunk el? Arra fele? Aha. És a helynek van valami neve, vagy valami ilyesmi? Van. Milyen kocsma? Kult a kocsma? Mi a neve a kocsmának? Három. Ez csúnya. Az utolsó hatot már nem kellett volna. Jaj. Kert, ezt hagyjuk, szerintem ez önkívületlen állapotban. Nem. Nem? Na, Akkor mondja valamit. Nem. Egyéb? hol dolgozik? Hol dolgozik? Gert? Maradjon inkább ülve, mert úgy kényelmes, nem tudom ennyit erőlködni. Nem. Nem. Mi nem? Még kocsmába induljunk el, ha jól akarunk mulatni? Arra fele kell menni? Igen. És Na, mennyit végre, igen. kell menni? Hány méter? Kert, fogarasról kérdezzél. És de a fogarasival szokott együtt inni a kocsmába, vagy nem szoktak együtt, nem? Nem cimborák? De találkozott már vele, gondolom, nem? Nem? Abszolút nem. Akkor honnan tudja, kiről beszélünk? Hát pedig ez híres ember, vagy nem tudom, itt a faluban elég jól ismerik. Igen. Tiszteltem, bátyám! Sőség. Elég mély ez az árak, nem? Segítsek kivenni a biciklit? Igen. Csak nehogy a folyóba kössön ki, mert a vizem nem megy. Nem. Mondom, hogy mély az az árok. Nem. Hát azt az utolsó hatot csak nem kellett volna Ez meg. már fél mondom. Hogy? Ez már fél. Dehogy veszem, csak nézem, így élesebb a kép. Ja. Nem gáz.
Széken el fogja megtudni. De. Csúnya Arra munka. fele nincsen kocsma? Vagy nem lehet De szórakozni? És annak van valami neve? Igen. Eltöri a tükröt, bazd meg. Ket, tüntesd már, letöri a tükröt mindjárt. Nem, csak nem. Legalább na, a kocsi körül csinálná. Na. Odébb állt. Szerintem nem sokáig fogja bírni. Ó, a vasút is innen, menjünk. Mindjárt pirosra váltasz, menjünk innen. Na, heroin, menjünk a heroinba. Arra fele kell majd mennünk amúgy. Ja, simán. Jön szembe még egy biciklis, az nem áll.